Jó reggelt kívánok mindenkinek! Szeptember 24-én kedreggel. Tudom, hogy tegnap 22-e volt, de máma már 24 van. Így telik az idő, hát Istenem. Lassan most már fogadásra tudnak kötni, hogy mikor milyen dátumot mondod, de nem érdekes. Nem számít. Idő, mint a tenger. Na hát akkor reggelizünk meg. Ebédeljük, vagy akármi, teljesen mindegy. Reggeli vagy a 11 óra van. Nem mostam különleges étre, csak amit múlt héten is már, most is megkívántam a ökör nyelvet. Arról van szó, hogy következő van. Múlt héten ott hátra a kisgéppel kiástam egy védőcsőnek a helyét. Behomokoltuk, beszalagozták, ahogy kell, minden rendben van. Tegnap, mondta, és akkor hozzátettem a videómban, amikor felvettem az egészet, mondom, nem csodálkoznék rajta, ha még egy cső visszabontatnák, és még egy csövet be kéne tenni. Kérem szépen, tegnap vissza kellett bontani, és még egy csövet betenni. Így megy ez. Itt. Most vagyok itt előle, másik gépen vagyok. Van itt egy mély árok, amit a másik gép közül szedett ki. Kiderült, hogy lejjebb kell menni 30 centivel. Visszatöltöttem az árkot, lejjebb mentem 30 centivel. Most lehet, hogy még egyszer vissza kell tölteni, és még lejjebb menni. Most úgy néz ki ez a mostani variáció. Így megy itten, na. Bánja a fasz. Megfizetnek. A mérnök két egyformát nem tud mérni. Ez van. Nem számít. Sütővel kapcsolatban kaptam néhány hozzászólást a szendvics sütővel kapcsolatban. Nem ez Zoli írja, hogy neki volt egy ilyen, és a tetején, lábosba szalonnát sütött meg tojást. Nem nőttem rá én, december se jutott, mert egy mozdulattal le lehet venni a tetejét, és nem csak fel lehet nyitni, hanem le is lehet venni, és főzni lehet rajta. Eszembe nem jutott volna egyébként. Alul lehet sütni a izét, a szendvicset, vagy a pirítós kenyeret, a porcon, fűtőszálat, fölöttem meg főzni lehet. Beszarás. Azt láttam, hogy lehet menni a tetejé, de azt hittem csak tisztítási céljában. Nem. Olyan erős az oldalfala, hogy egy sima lábos, nagy lábost elbír. És lehet főzni rajta. Nem jutott volna eszembe, mondjuk. Amúgy ugye 750 wattos kibaszott hamar felmelegszik, és nagyon hamar süt. Nem kell várni. Most hát vörös izzásig főnyomja. Az már ad főt rendesen. Azt mondja, hogy ott. És rendeltem az Amazonon egy olyan
ilyen elosztó zsinort, amin kapcsoló is van. Meg kell mindig kihúzdálni, egy kapcsoló van rajta. Abban fogom használni. Amúgy sima földelt dugó van rajta, egy magyarországi földelt dugvilla van rajta, de nyilván az angol hálózathoz nem jó, mert az angoloknál más a dugaj, ide mindig átváltó kell. Kell egy átváltó az európairól az angolra. Abban már van otthon bőven, mert hol ilyen, hol olyan készüléket használunk. Valamikor még, amikor annak idején dolgoztam Magyarországon, hát van ennek már, hogy 20-20, még annál is több, 25-30 éve olyan helyen dolgoztam. Ahol a bálna van most Pesten, ott a nagycsarnok mellett van a bálna épület, úgy hívják, hogy bálna, azon az úton gázcsövet cseréltünk. Közel volt a nagycsarnok, bejártam oda. Olyan finomságot lehetett venni, hogy bárány nyelved. De nyersen kilóra. Olyan pörkölt volt belőle, vagy hát inkább paprikás. Olyan báránynyelv paprikás volt, hogy hú. De lehetett bárány farkat kapni. Nem tudom, hogy miért vártett le bárányok farkát külön. De ahogy ökörúszájt is lehet kapni marha farkat, úgy bárány farkat is lehetett kapni. Tehát ami még nagyon jó, az a bárány bríz. Az egy ilyen mirigy itt a nyakába báránynak, de van borjújbornak is. Egyik legfinomabb étel. Jobb, mint a belő. Például sem. Na. Ez jó volt. Ez jó volt. Ez tényleg szépen egy jó reggel volt. Hát igen, a nyelv az egyik legfinomabb belsőségek közé tartozik a nyelv. Egyébként. De sok ilyen a kevésbé ismert belsőség van. Például a marha tőgy az egyik legfinomabb csemege. A marha tőgy. Ritkán lehet kapni, és vigyelni kell rá, hogy friss legyen, mert ha megromlik benne a tej, akkor baromi büdös. Akkor úszonyatosan büdös, csak frissen szabad fogyasztani a tőgyet. Mert ugye tejjel át van itatva, és az megsavonyodik benne. Fú. Nagyon hány szaga van. Akkor nagyon hány szaga van. A kurva anyádat tetszett, habzol fölfelé. Hát nyilván a paccal is nagyon jó, most hazamegyek karácsonykor, fogok csinálni, elterveztem már rántott paccalt. Ugye mindenki csak pörköltnek ismeri, pedig állítom rántva is jó. Elő kell főzni, utána kirántani. Meglátom milyen. Vannak ilyenek. Vannak ilyenek.
finom belsőségek. Szalontüdő. Besevelő. Besevelővel. Meg a csontvelő, a marha csontvelő. Hát az, a, az mindennek a teteje. Tehát a csontvelő pirítóson megsózva kész, mindent visz. Mindent visz. Ura. Bitoherre. És nagyon finom. Mi a faszom, az a sok kibaszott papír itt, tehát nem áll. Engedély kell, hogy ásson az ember. Ne vicceljetek, engedély kell hozzá. Külön papírt alá kell írni két helyen az engedélyt, nézzétek meg. Ilyen engedélyeket nyomnak ki. Nem is ez az, nem is ez az. Csak rajz. Itt van az engedély, hogy van. Ez az. Permit. Alá kell írni. Két helyen is. Két helyen is alá kell írni. Elől meg hátul. Akkor lehet ásni. Érthetetlen. Szóval... Az angolt nem nagyon ismerik a belsőségeket. Egyedül, amiről tudok, az a... Nem hiszem, hogy megenne egy ilyen nyelvet az angol, de mondjuk a blood pudding, az ilyen véres hútaszerűség, az játszik náluk, az még az angol reggelnek is a része. Ők blood puddingnak hívják. Olyan, mint a véres húka, kevesebb rizs van benne, és vastagban van töltve, mint a szalámi, olyan ilyen nagy szeletekbe adják, ilyen nagy átmérőjű szeletekbe adják. Az angol reggelihez. Valahol nem adnak hozzá, de egyébként abban kellene lenni. Ezt ismeri talán, ami úgymond belsőség valamennyire a vér. De ilyen, hogy mondjuk nyelvet, vagy ilyen fejhús tenne egy angol, kizárdalom. Az angol csak a színhúst, és semmi mást. Tehát a szalonnán, a bacon, ami nálunk a baconnak hívnak, az is csak hasalja a szalonna. És jó húsos. Anélkül nem veszik meg, ha nem húsos. Legalább több, mint a felének húsnak kellene, hogy megvegye az angol. Egyébként nem ismerik ezeket már dolgokat. Ezeket a dolgokat nem ismerik. Kíváncsi lennek egy angol mit szólna egy disznóvágáson egyébként. Kíváncsi lennek, hogy mit szólna hozzá. Valamikor egyébként a belsőség a szegények eledele volt, hogy az 50-es, 60-as években az volt a legolcsóbb. Ma már legalább egy gyárban van a hússal, ha nem drágább. Felment az ázsiója. De hát mondjuk egy szalontüdő az egy összetett étel. Azt meg kell alkotni. Az nem úgy van, hogy oda teszem egy ilyen grillezőt, azt megsütöm, mint a barbecue, és fúha barbecue. Hát persze az is jó, hogy sült húst el lehet észni ezerféleképpen, de egy összetett ételt, amin dolgozni kell. Nem is tudom, hogy van-e olyan angol étel. Egy főzelék, hát azon dolgozni kell. Egy pableves. Azon dolgozni kell. Az gasztronómia. Szerintem az ízet sem ismerik egyébként, a gyümölcsleves sem ismerik szerintem
nyugaton nem tudok volna, hogy lenne gyümölcsleves például. Lehet, hogy valami hasonló van, de gyümölcslevest. Mondjuk én a gyümölcs, sokan hidegen szeretik, én meg melegen. Hát mondjuk én nagyon szeretem a gyümölcslevest, de én melegen szeretem. Hidegen nem. Pedig általában hidegen eszik. Na mindegy. De finom. Ugye a mi vidékünk, Kelet-Európa, az mondjuk sajtóban nem olyan gazdag, mint Franciaország, Dánia, Belgium, vagy akár az angolok. Sajtóban nem vagyunk olyan gazdagok. Ami viszont van, az meg nagyon finom, és azt meg ők nem nagyon preferálják, mint például a jussajt, jutúró, ilyesmit, azt nem nagyon szeretik. Nem hiszem, hogy van ilyen itt. Ami van, az viszont nagyon finom. Vagy a füstölt sajtok, mint ami a farenica, ha már Kelet-Európa. Vannak jó sajtok egyébként nálunk is, csak annyi féle nincsen. Ami van, az viszont nagyon finom. Nem tudom, van-e még hóvirágy sajt, mert anyámnak az volt a kedvence, és nagyon szerettem én, és mindig volt ott a hóvirágy sajt. Anyám mindig azt tette. Kicsit ilyen enyhén csípős krémsajtszerűség volt, tehát lehetett kenni is, vagy lehetett szeletelni is. De nagyon is finom a hó. Nem tudom, hogy van, létezik-e még hóvirág. Azt olvastam múltkor, hogy pátusztai az van, az is nagy kedvence volt anyámnak, de hogy pátusztai még van állítólag. Én megmondom, egyszerűen háromszor próbáltam, egyszer se tudtam megenni a szaga miatt. Nem vitatom, hogy jó, aki szereti, én nem tudtam vele megbarátkozni, de megpróbáltam háromszor. Adtam neki esélyt. Nem jött össze. Úgyhogy... Nézzétek meg, mutatok valamit. Kórházatnál valami felújítás van, vagy mi a faszom. Azt az álványerdőt nézzétek meg ott fent. Azt nézzétek meg. Ezt az álványerdőt nézzétek meg. Ez... döbbenetes. Azt az álványerdőt. Már maga, ahogy felmegy, már az sem semmi. Tehát ahogy felmennek itt, nézzétek meg. Brutális. Brutális az az álványerdő. Nem mit csinálják, ez másik cég, ez már a meglevő kórházon. Nézd, azt a kurva élet. Micsoda elvágyjátok. Jó Isten. Ez egy nagyon jó keresnek, de 32 fontokat keresnek óránként. 32 fontot. Ez kurva nehéz munka. Vasból van ezek a csövek. Ez nehéz, mint a dögés van, ilyen 6 méteresek is. Nagyon érdekes. Kibaszott álványerdő. Na szóval ezt az átlat kell kérnek kiszedni. Ott kikerültem egy aknát. Innen talán jobban látszik. Itt kikerültem bele egy aknát. De mondom, én már visszatöltöttem, mert ennek kiszedték. Ki volt az aknán túli, ki volt szedve. Vissza kell töltöttem, hogy előre tudjak menni. Aztán most azon gondolkodom, hogy még vissza kellene tölteni, és még mélyebbre menni. Gratulálok. Itt mindent egyszer csinálunk, Ja. Legalább kétszer. És akkor most be akarják fűzni, belül van egy védőcső, ami az alapból kijön. Ott, ahol az a két cső, az egy kurva vastag és merev vízcső. Az be akar, ki akarják húzni, ott a kötél. Utak nekem van a sárga kötéllel, mert van a két kötéllel, ami rá van kötve, kihúzni ezt a vastag csövet, de gondolom van benne egy ilyen kanyarulat, hát nem nagyon akarja bevenni a kanyart. A cső nem nagyon akarja bevenni a kanyart, mert hát kibaszott merem. Abban meg fogtok szenvedni, barátom. Abban meg fogtok szenvedni.
Itt már az a baj, hogy itt hosszába kell lásni a csatorna mellett. A csatornamat elő ki van bontva, a levegőbe lóg a műanyag cső, ide az aknába belejön, és tovább is jön, meg megy ilyen szimágó is van, tele van közműl az egész, aztán szedjem ki. Még mélyebbre kell, hát most a duccolás nélkül még mélyebbre megáll az árok talán, de na mit szól a biztonságos ember? Na jó, van bánni a fasz. Azt csináltok, amit akartok. Na kérem szépen, hát kihúztam nekik végül, nagy nehezen. Kérdettem, hogy elszalad a macak, de sikerült. Most még ott belül küzd vele, nyilván, hogy valaki ki kell teríteni, de alakul, át tudtam nekik húzni. Nem egyszerű történet, mert merev ez a cső, mint állat. Ez a fia, aki húzza a csövet, annak a fia. Most apa fia húzza a csövet, egy tekeri. Vasszil meg a fia. Na jó, van, most már le van homokolva. Kell rá tenni egy kis földet. Mondom, egy crash-t, egy zúzott követ rá kell tenni. Már ott lehet a túloldalról azt a gerendát hozzád tovább. Ami ott van a gerendát, hogy be fog kanyarodni erre, és ez a szenelő betonnak ott fel van festve, azt hozzád kell tovább. De valószínűleg fogom kiállítani annak a helyét is. Sőt, biztos. A szalag, a homok. Itt van vége való mögöttem egyébként, nem megy sokat tovább. Itt meg két teherautó pakol itten, az egyik már meg van pakolva, már rögzített rakományt, a másik most pakolt le. Ez megy elfelé rakományjal, az meghozott rakomány. Gyönyörű szép fasszi daru. Gyönyörű az daru egyébként. Ott teleszkópot tud kitolni.
level. It's too much. Too much. Too much. Too much. Okay. Menni a faszat, jól mondjátok. Kapcsolva. Menni a fasz.
Shoulder. Better than shit, shit, and further, where? Let me go first.